Ez itt a Friderikus Most, esti közéleti politikai műsor Budapestről. Friderikus Sándor következik. Jó estét kívánok! Bár itthon a tekintélyt a legtöbbször vele adják a hatalommal, vagy valamilyen hivatali stallummal, hogy aztán azzal együtt járjon le a szavatossága, de azért van kivétel, aki a saját tekintélyére önerőből tett szert. És talán a személyiségnek is van köze a dologhoz, nem csak az életműnek, legalábbis Nádas Péter esetében. Ritkán, vagy legalábbis nem túl gyakran mond véleményt mindarról, ami aktuálisan körülvesz minket, de amikor mond, akkor mindig érdemes odafigyelni rá. Most éppen 3 hónap után itthon van, hazaérkezett, meg is ragadtuk az alkalmat, hogy 1 egész órát eltölthessünk vele. Hol járt több mint 3 hónapig? Tulajdonképpen Berlinben voltam 3 hónapig, de onnan aztán mindenfelé jártam. Németországon belül, de voltam Helsinkiben is. Úgyhogy... És mit csinál 3 hónapig idegen helyen? Hát tulajdonképpen azt lehetne mondani, hogy nagyon sokféle dolgot, de a saját munkámhoz, vagy a saját alapmunkámhoz képest semmit. Semmit? Nem mondom azt, hogy nem fontos ez a semmi, nem mondom azt, hogy nem veszem nagyon komolyan, nem mondom azt, hogy ha nem venném nagyon komolyan, akkor nagyon szigorúak lennének velem, és ezt nagyon nehezményeznék, és nagyon rossz néven vennék. De hát tulajdonképpen én legalábbis úgy érzem, hogy a semmit csinálom. Ezek kiadókkal találkozások? Nem, vagy hát ezek találkozások is, tehát kötelezettségek, különböző ebédek, vacsorák, reggelik. De hát fordítókkal dolgozom, ami nagyon fontos, a lektoraimmal dolgozom, ami nagyon fontos, tehát szövegeken dolgozom, majd a megjelenő szövegeknek a minősége függ tőle. Egy csomó dologban döntök, egy csomó dologban a véleményemet kérik, akkor felolvasásokon veszek részt, ami mondjuk a körül forog, egy-egy könyv körül forog, vagy egy-egy munkám körül forog. Megismerek embereket, akik már publikálták az írásaimat korábban, vagy akarják publikálni. Hát ilyen dolgok. És hát ez kitölti a 3 hónapot bőven. Szeretném tudni, hogy mi az ön helyi értéke Németországban, hiszen könyve, ami most jelent meg, ott az első helyen áll decemberben a német, remélem jól mondom, Südwestfunk listáján, jól mondom? Igen. Majd megmondja, hogy mi ez, megelőzve a friss Nobel-díjas Orhan Pamuk Isztambul című könyvét. A hónap legjobb könyveinek listáját egyébként 33 tekintélyes kritikus szavazatai alapján állítják össze. A kötet, ami itt van előttem az asztalon, a helyszín óvatos meghatározása és a saját halál című írásokat tartalmazza. Szóval mi ez a lista, vagy mi ez a érték, aminek a legelejére került, megelőzve a Nobel-díjast? Ezt Bestenlistének hívják, ami azt jelenti, hogy ez nem egy bestseller lista, tehát nem az eladások alapján állítják össze, hanem a kritikusok véleménye szerint, ez 33 kritikus, ez már elég sok, tehát ott már a vélemények alaposan megoszlanak. Az Südwestfunk csinálja, Németország az egy regionális ország, nincs tulajdonképpen a rádiók és televíziók szempontjából központja, hanem különböző központjai vannak. És ez a listák, különböző listák vannak, a listák közül ez a legjelentősebb. A bestseller lista a legjelentősebb, az a Spiegel, és a Bestenlista, tehát a legjobbak listája, az a Südwestfunk. Ebbe egyébként a világirodalmat beleértik, vagy csak a külföldi irodalmat, a németeket leszámítva? Nem, ebben minden benne van. Ebben minden benne és van. Valamiféle értékszempont szerint pontozzák a különböző kritikusok, és aki a legtöbb pontot kapja, az kerül az élére? Úgy emlékszem, hogy igen, pontozzák, tehát a kritikusok általában különböző városokban élnek, telefonálni ugyan telefonálhatnak egymásnak, és biztos meg is teszik, de pontoznak, és 6-tól
6, 8 és 15 pontot adhatnak egy-egy könyvnek. 15 pontot gondolom nagyon kevesen és nagyon ritkán adnak. Így távolról nézve, de szerintem közelről is ez nagy dolog, hogy ön ezt a listát vezeti, mondom harmadszor a Nobel-díjas, a friss Nobel-díjas könyvét is megelőzve. Ez önnek jelent még valamit? Ez tényleg egy nagy dolog, ez egy nagyon jelentős dolog. Mulatságos, hogy a novemberi listán az első hely az a Kertész Imréjé volt, néhány hónappal korábban az Eszterházy Péter volt az első helyen. A listán van, amikor az ember tartósan listán marad, ugyan az első helyről visszacsúszik második helyre, vagy 13. helyre, de rajta van a listán, van, amikor rögtön kiesik, van, amikor fölkerül a 8. helyre, vagy a 10. helyre, és már az is jelent valamit. Ez egy olyan nagyon fontos lista, aminek, hogy úgy mondjam, nincs semmiféle jelentősége. Példányszámban, eladási példányszámban nem jelentkezik? Minimális. Tehát amikor, ha valaki a televízióba föllép, akkor azt a kiadó másnap a eladási listán, amit minden nap kap, látja. Tehát akkor a grafikon hirtelen megugrik. Itt nem, de nagyon fontos szempont, hogy ezt nagyon szeretik a kiskönyvkereskedők, ezt a listát, mert ennek a listának alapján azért a saját vásárlóikat, hogy úgy mondjam, nem befolyásolják, de orientálják, vagy orientálni tudják. Ez az irodalmi életnek inkább egy ilyen belső orientációs pontja, vagy orientációs lehetősége, és mint ilyen nagyon fontos, vagy mint ilyennek megvan a jelentősége. A legutolsó könyvem az 91-ben az Emlékiratok könyve volt, ami listán volt, illetve nem listán voltam azóta, de első helyen nem. Ennyit szántam bevezetőnek, csak hogy tudjuk, hogy mi történt önnel az elmúlt 3 hónapban, és akkor jönnek az úgymond tartalmi kérdések. Nemrégiben egy írásában felidézte Helmut Schmidt egyik korábbi tanulmányát, amelyben a demokratikus jogokra hivatkozó és folytonosan követelődző honfitársait arra emlékeztette, hogy a demokratikus állammal szemben bizony nekik is van felelősségük, hogy a jogok és a kötelességek arányosak, illetve kölcsönösek. Mindezt annak apropóján úgy látja, Európában kezd elveszni az a stabil és szabadságközpontú értékrend, amely évszázadokon keresztül meghatározta a demokrácia, vagy a demokráciák működését. Miben látja ennek jeleit és a következményeit? A felelősségeknek és a kötelezettségeknek és a követelményeknek egy demokráciában arányosnak kell lenni. Tehát nem lehet az ember követelményekkel nem állhat elő, hogyha bizonyos felelősségeket nem vállal. Tehát bizonyos felelősségek elől nem térhet ki. Ami felelősség az mindig munkával jár, és azzal jár, hogy felelősségre vonják. A kapitalizmusnak abban a korszakában, és itt egyszerre 2 dologról kéne beszélni, a kapitalizmus és a demokrácia viszonyáról, de a kapitalizmusnak abban a korszakában, amelyben mi élünk, amikor eltűnt a kapitalizmus nagy ellenőrző szisztémája, a szocializmus, mint rém, mint lehetőség, és a kapitalizmus egyedül maradt, és bizonyos vadkapitalista rendszerek alakultak ki. Az egész társadalom átcsúszott az öröm elvre, ezt a német nyelvterületen Spaßgesellschaftnak nevezik, az örömelvű társadalomnak, amelyik más tulajdonképpen nem akar, mint szórakozni, és egy ilyen társadalomban az emberek hajlamosak arra, hogy az életet, mint szórakozást fogják föl, és ne kérdezzék meg, hogy mindazt, ami aztán szórakoztatja őket, kitermeli meg, miként termeli meg, tehát mint választópolgárok ne törődjenek például azzal, hogy a nagyon olcsó szőnyegeket, nagyon szép szőnyegeket azért tudják megvásárolni, mert egy másik földrészen mondjuk gyermekmunkával állítják elő, és a gyerekeket, a kiskorú gyerekeket mondjuk napi 12 órában dolgoztatják ezért, vagy a teniszcipőiket, amiket fillérekért kapnak meg, szintén hasonló körülmények között állítják elő. A tömegtársadalom mint egy kihívja
kikényszeríti ezt a típusú mentalitást, és ennek a típusú mentalitásnak azért van egy háttere, ami nem mindig morálisan, nem mindig tartható, és a Schmitt erre hívta föl a figyelmet, szerintem nagyon helyesen, hogy a követelményeknek és a felelősségeknek arányban kell lenni egymással. Az olcsó szőnyeget nem állíthatom elő indiai gyerekekkel. Magyar viszonyokra ezt le lehet fordítani? Igen. Hogy ne lehetne. A magyar társadalom azon társadalmak közé tartozik, amelyek a nagy, gazdag társadalmak és régi demokráciák szélén, mint egy a húzatában élnek, és részesülnek azokból a javakból, amelyekből más földrészeken, más népek és más államok nem részesülnek, nem tudnak részesülni. Ez egyszerűen azért van, mert az európai egyensúly így kívánja, és az európai egyensúly fölborulna, hogyha Európában lennének olyan nemzetek, amelyek tulajdonképpen a teljesítményük szintjén élnek. Mi sem élünk a teljesítményünk szintjén, hanem a fölött élünk, és részesülünk azokból a javakból, amelyekből minket részesítenek, és ezzel szemben állandóan újabb és újabb követelményeket támasztunk, amelyeknek nincs meg a kötelezettség és a felelősség fedezete. Nagyon sokat beszélnek arról, mostanában meg különösen, hogy mennyiben változtatta meg, egyáltalán megváltoztatta-e a nyugat-európai demokráciák lakóinak mondjuk úgy alapattitűdjét az a tény, hogy kénytelen, keletlen befogadta a demokratikus rendszerekből korábban kirekesztett Közép-Európát. Ez nem így van, hogy kénytelen, kelletlen. Ez egyáltalán nem így van. Ez úgy van, hogy egyrészt a nyugat-európai társadalmak, a régi demokráciák szintén megosztottak, tehát van, aki kénytelen és kelletlen volt, és van, aki nagy örömmel fogadta be ezeket az államokat, sőt, nagyon jelentős intellektuellek, nagyon jelentős értelmiségiek, nagyon határozottan évtizedek óta velem együtt követelték, tehát ezt sokkal előbb kellett volna tulajdonképpen megcsinálni, amíg a rendszerváltásnak volt svungja. Amikor megtörtént, akkor már nem volt svungja, és így tulajdonképpen mind a két társadalomban, a régi demokráciák között is, akik befogadták az új államokat, és az újakban is, akik beléptek valamibe, valamifajta furcsa érdektelenség van a dolog iránt, holott hát ez egy nagyon érdekes és nagyon, hogy úgy mondjam, nem veszélytelen folyamat, és nagyon biztos, nagyon sokáig fog tartani, amíg a két rendszer valamilyen módon mentalitásban összecsiszolódik. A törvény az nem elég, és a törvények egyeztetése nem elég, mert itt módszerekről és a módszerek mögött emberi mentalitásokról van szó, és azoknak a nagyon lényeges különbségéről. Ugyancsak ebben az írásában azt mondja, és az a kérdés, hogy miért mondja ezt, hogy a berlini fal leomlása után éppen az új demokráciáknak kellett volna kezdeményezniük a közös európai fogalomkincs újra definiálását. Ha lefordítja ezt a gyakorlat, illetve a hétköznapok nyelvére, hogyan nézett volna ez ki? Tehát hogyan találhattak volna egymásra sokkal inkább? Talán a rendszerváltás után 10-12 évvel csinált valamelyik közvéleménykutató társaság, valamelyik nyugat-európai közvéleménykutató társaság arról egy körkérdést a különböző kelet-európai nagyvárosokban, hogy mit gondolnak, mi a szabadság, vagy mi a szabad piac. Én magam is javasoltam a koszovói háború idején egyfajta tudományos munkát, egyfajta tudományos együttműködést, egyfajta új enciklopédiát, vagy új szótárt, amiben egyszerűen fölírjuk, hogy mit jelent, hol mit jelent melyik szó, és ezt egymás mellé tesszük. A szabadság az Párizsban vagy Franciaországban lényegesen mást jelent, mint Budapesten,
vagy Moszkvában. Moszkvában a szabad piac, megkérdezték az embereket, hogy mi az, hogy szabad piac, és ők azt mondták, hogy vagy ez volt a többségnek a véleménye, egy nagy tér, ahol mindenféle, egy nagy koszos tér, ahol mindenfélét el lehet adni, és meg lehet vásárolni. Brüsszelben a szabad piac fogalma az egy elég kötött fogalom, és abszolút nem egy koszos tér, ahol mindent meg lehet kapni, és mindent el lehet adni. Mi lett volna a cél ezzel a közös szótárral? Hát azt, hogy nem félreértjük egymást, ha mondjuk egy közös nyelven beszélünk, angolul, németül, vagy franciául, vagy akár magyarul, akkor nem félreértjük egymást, hanem megértjük egymást. Tudjuk például, hogy a szabadság fogalma mögött a francia szabadság eszme jegyében az ember egy individuális szabadságot ért, amelynek van egy kötelezettség oldala és felelősség oldala. A magyar szabadság eszme szempontjából nem egy individuális szabadságot ért alatta, hanem inkább a függetlenséget érti alatta, és a dolognak az individuális oldala a mindentől való teljes függetlenség. Tulajdonképpen az azt csinálom, amit akarok. De ennek a szótárnak lett volna gyakorlati jelentősége, nem? Hogyne lett volna. Hogyne lett volna, hogyha ma egy angol és egy magyar beszélgetnek angolul, és az egyik azt mondja, hogy freedom, és a másik is azt mondja, akkor mind a kettő mást ért alatta, és azt hiszik... Mikor elővették volna a szótárt, hogy mit ért az angol, illetve mit ért a magyar? Az ember mielőtt beszélni kezd, mindenfélét elolvas, és ha elolvasták volna, akkor egyáltalán felfogták volna, hogy van egy ilyen probléma. Tehát van egy olyan probléma, hogy amikor a kereskedők, üzletemberek, tudósok, filozófusok összejönnek egy konferenciára, akkor előbb definiálniuk kell, hogy milyen fogalmak alatt mit értenek, és ez az újra definiálása a fogalmaknak a diktatúrák tapasztalata által, vagy tulajdonképpen a diktatúrák tapasztalatát kellett volna átadnunk a demokratikus rendszerekben élő embereknek, akik a diktatúra tapasztalatából részesültek történelmük során ekkor-akkor, tehát tudnak mire támaszkodni, amikor egy ilyen definícióról van szó, de hát elsőre nem jut eszükbe. Szóval és ez hozna bennünket közös nevezőre? Egyáltalán szükséges az, hogy mielőbb közös nevezőre kerüljünk egymással? Közös nevezőn vagyunk, hiszen a fogalomkincsünk Európában lényegében azonos. Tehát az Uráltól a portugál partokig, az atlanti partokig a fogalomkincs, vagy az északtól délig, a csizma csücskéig a fogalomkincs az azonos. Egy azonos térben, egy azonos kultúrán belül fejlődött ki, de természetesen megvannak egyrészt a nemzeti sajátosságai, másrészt pedig megvannak a vallási különbségei, tehát megvannak a vallási sajátosságai alapján a különbségei, és megvannak a történelmi tapasztalat különbségei. És hát ezeket a különbségeket mintegy bele kell értenünk, amikor a másikkal beszélgetünk, és minél gazdagabb a tudásunk arról, hogy a másik mit, hogy gondol és miért gondol. Én csak azt firtatom, hogy miért fontos az, hogy egy kelet-európai értse nyugat-európait. A kelet-európai jobban érti a nyugat-európait. De miért fontos, hogy akár hogy fordítva is így legyen? Fordítva azért, mert nagyon fontos, mert mondjuk az Európai Unió az egy olyan szervezet, amelyik jobbára, vagy egészében az egykori nagy koloniális birodalmak, vagy koloniális hatalmak tapasztalatára épül. Ez a tapasztalat, amikor azt mondjuk, hogy kolonializmus, akkor hajlamosak vagyunk valami negatívat érteni, de ez nem egy negatív fogalom, vagy nem csak negatív fogalom, hiszen egy csomó dolog a kolonializmus által fejlődött ki. Például az etnográfia, az antropológia, tehát egy csomó tudomány nincs meg nélküle, vagy mi nem vagyunk meg ezek nélkül, a tudományok nélkül. Plusz egy rettentes nagy tapasztalat arról, hogy hogyan lehet
én angol vagy franciaként, vagy spanyolként, vagy portugálként hogyan tudok idegen embereket egészen másféle kultúrával kormányozni. Tehát a kormányozásnak egy nagyon nagy tapasztalata. De megvannak a negatív gesztusai. Tehát megvan az, hogy én a saját rendszeremet, a saját logisztikai rendszeremet tökéletesnek vélem, amelyik lefedi az emberi létezés minden szegmensét, minden jelenségét és rétegét, és ezt ráerőszakolom másokra. Csak másoknak esetleg más történelmi tapasztalataik vannak, és ők ezt nem viselik el, és ezt gyarmatosításnak érzik. Tehát ezért tulajdonképpen nagyon fontos lett volna, vagy lenne még most is, hogy ha az új államok, amelyek újonnan léptek be az Európai Unióba, a saját történelmi tapasztalataikat és a saját tapasztalataikat fogalmi szinten, tehát filozófiai szinten prezentálják és megértessék ezáltal saját magukat és a saját népességüknek a mozgását. Kicsit ezzel összefüggésben, de persze ettől elrugaszkodva kérdezem, hogy mennyiben látja átrendeződni Európa politikai térképét? Vannak olyan változások, amelyek nem csak Közép-Európára, hanem Nyugat-Európára is jellemzőek? Hát természetesen a berlini fal leomlásával, amit mi rendszerváltásnak nevezünk, azt berlini fal leomlásaként emlegetik, minden átrendeződött, tehát nem hiszem, hogy lenne olyan részlete az európai politikának, amelyik ne rendeződött volna át. Nagy vonalakban egy erős populista hajlama lett az európai politikának, tehát nagyon felerősödött a demokráciának az a furcsa sajátossága, hogy 4 évenként van egy ismétlődő választási periódus. Ha 5 év lenne, az már sok lenne, ha 3, akkor nagyon kevés, tehát ez a 4, ez viszonylag jól el van találva, és ott a népszerűség, vagy az újraválasztás lehetősége többet jelent, többet nyom a latban, a pártpolitikai latban, mint amennyit maga az ország kívánna távlatilag. Ezen a problémán tulajdonképpen a finneken kívül mindenki átesik. Tehát ez egy olyan magas küszöb, amelyen mindenki átesik, a politikusok föláldozzák a napi igények, vagy az újraválasztás érdekében azokat az igényeket, amelyek távlati igények, és a távlati tervezést kívánnak. És Kelet-Európában, vagy az új államok, az újonnan csatlakozott államok vonatkozásában pedig éppen a távlati tervezés lenne nagyon fontos, sokkal fontosabb, mint az újraválasztás, vagy a hatalomra kerülés. Konkrétan beszélgessünk, mondok egy példát. Az egyik nagy francia közvéleménykutató intézet december közepén közzétett vizsgálata szerint 1 év alatt 2%-kal 26%-ra nőtt azoknak a franciáknak a száma, akik egyetértenek a Jean-Marie Le Pen, a szélsőjobboldali Nemzeti Front elnöke által védelmezett nézetekkel. Más megközelítésben ma a franciáknak csak 34%-a tartja teljességgel elfogadhatatlannak Le Pen nézeteit, míg 2005 decemberében 39% volt ez, 2003 novemberében, tehát mondjuk 2 évvel korábban 42%, 97 márciusában pedig 48% volt ez az arány. És sorozatban olvassuk, hogy ugye Németországban is milyen problémákat jelent a szélsőséges, meg a náci eszmék térhódítása, Közép-Európáról nem is beszélve. Ideiglenes-e, kérdezem, a szélsőséges eszmék népszerűség növekedése, vagy tendencia, és ha igen, akkor egyrészt milyennek az oka, meg hova vezethet ez? Valószínűleg mindenütt kicsit más gyökerei vannak. Ez egy tendencia, ez egy erős tendencia, ezzel a tendenciával tartósan együtt kell tudni élni a demokráciáknak, és az erősödésre kell a közeljövőben számolni. De miért erősödnek ezek?
Azért erősödnek, mert azért, mert a társadalmak tömegtársadalmakká váltak, olyan tömegtársadalmakká, amelyek nagyon sokat ígérnek, és ebből nagyon keveset tudnak beváltani. És magával a demokratikus döntéshozatallal a választópolgároknak a többségének nincs sok köze. Legfeljebb annyi, hogy 4 évenként elmegy választani, és akkor, miután a párt, amelyre előzőleg szavazott, nem váltotta be a hozzáfűzött reményeket, szavaz egy másikra. Ez korábban, vagy nagy vonalakban ma is inkább szimpátiából áll, párt preferenciából áll, a választás, vagy a választhatóság, tehát nagy tömegek ide, vagy inkább oda húznak, és ennek történeti okai vannak. Franciaországban, vagy Magyarországon nagyon erősek a történeti okok, és ezért nagyon szét is válik a két tábor, a jobboldali vagy a baloldali tábor. Németországban is szétválik, de nem ilyen erősen, közel sem olyan erősen, mint Franciaországban. Mondjuk Franciaországban az magyarázza, hogy Afrika nyomja fölfelé Franciaországot, Európa megpróbál védekezni, és Európában most beleértem Magyarországot is, megpróbál védekezni a harmadik világ ellen, de ez a védekezés, ez teljesen nem tud betonfalakat építeni, ez teljesen nevetséges és érthető, de tulajdonképpen távlatilag, mint amikor a római birodalom védekezett a barbárok betörése ellen. Az európai politika és az európai gazdaság Afrikát gyakorlatilag az évszázadok alatt tönkretette, kifosztotta, tönkretette, és óriási tömegek egyszerűen keresik a életlehetőségeiket. De azt mondja, hogy ez a tendencia folytatódik. És ez Franciaországban nagyon erős. Mennyiben jelentheti ez a demokratikus társadalmi berendezkedéseknek a válságát? Egyszer mint van-e esélyük Európában a tekintélyuralmi rendszereknek, a félzsarnokságoknak, féldiktatúráknak, meg a diktátoroknak a visszatérésre? Van, mindig van. Hogyha az emberiség, most egy nagy szót használtam, úgyhogy tegyük idézőjelbe, az emberiség bizonyos alapkérdéseket nem tud megoldani, nem tud újabb nagy ugrásokat, mint amilyen a kerék feltalálása, az írás feltalálása volt, bizonyos alapproblémákat nem tud megoldani, akkor újra ismétli, mint egy mókuskerékben azokat a problémákat, amelyek korábban is problémái voltak. Például az egy antropológiai alaptulajdonság, hogy az ember a sajátjai között érzi jól magát, ott nem érez idegen szagot, ez tényleg effektív szag, ott nem a szokások azonosak, nem zavarják mindenféle idegen szokások. A rasszizmusnak ilyen nagyon primitív, egyszerű okai vannak, és hogyha a tudata nem tudja megoldani, hogy erre rálátása legyen, akkor ugyanazokat a rendszereket működteti, mint amelyeket korábban, és ezek ugyanoda vezetnek. Tehát nem lehet abba a hiú ábránba fölösleges magát ringatnia, hogy most majd aztán jól megoldja. Nem, azok emberírtáshoz vezetnek, akkor a másikat, vagy a másik fajtát meg akarom szüntetni, ki akarom szorítani, én akarom őt kizsákmányolni, és nem engedem hozzá a mézes bödönhöz, stb. Ilyen egyszerű. De ez Európában is realitás? Abszolút realitás, persze, hogy realitás. Miért ne lenne realitás? Nem tudtuk megoldani, tehát se a szociális feszültségeket tartósan nem tudjuk megoldani, kiegyensúlyozni tudunk, de azt nem tudjuk mindenkinek mondani, hogy mindenki azonos mennyiségben, például az egészségügyben, sehol a világon nem tudják azt mondani, hogy te is ugyanolyan ellátásban részesülsz, mint a milliómos embertársad. Nem, ő más ellátásban fog részesülni,
és az egyik ugyanolyan drágának vagy édesnek érzi a saját életét, és ugyanúgy ragaszkodik hozzá. Hogy ezt helyesen teszi-e, az egy másik kérdés, de mindenképpen az ösztön élete ezt követeli. Tehát itt mindenképpen olyan feszültségek vannak, aminek a megoldására ígéretek történnek, felelőtlen ígéretek, amelyeket nem lehet beváltani, és hát ezeket az ígéreteket nem is tudjuk beváltani, tehát akkor követelmények támadnak, amely mögött nincs felelősség, nincs teherviselés. Tehát egy társadalom mindig csak annyira képes, amennyit előállít, tehát amennyit a teherbíró képessége elvisel. Ön Európát járva találkozik-e még azzal, amit Nyugat-Európa értelemben vett ideológiai, illetve politikai konzervativizmusnak nevezünk? Hát a klasszikus értelemben vett konzervativizmus az azért nincs, mert ahhoz főnemesek kellenek, ahhoz valóban főnemesek kellenek, akik bizonyos dolgokról rendelkeznek, és ahhoz alatvalók is kellenek, jobbágyok is kellenek, vagy legalábbis hűbéresek, tehát hűbéresi rendszerek kellenek, és ilyen Európában ma már nincs. A konzervativizmus az ebből támad, tehát megőrizni valamit, ami kulturálisan értékes, de hát ehhez önmagában ezek nem kultúrértékek, hanem olyan kultúrértékek, amelyek vagyonokhoz társulnak. A konzervativizmusnak aztán kialakult egy polgári formája, mert hát a nagy polgárság is felhalmozott nagy konzerválásra érdemes vagyonokat és kultúrát ezzel együtt. És ezeket nem csak, hogy érdemes, de mégis kell őrizni. De hát klasszikus értelemben konzervatív párt ma nem nagyon van, vagy én nem tudok róla. És a magyar közszereplők között talál olyat, hogyha ez nem létezik mondjuk ebben az értelemben, ahogy kérdeztem, de legalább a magyar konzervatív hagyományokat viszi tovább? És képviseli ezt? Értékkonzervatív embereket találok, én magam is tulajdonképpen az vagyok, mert ha megnézi valaki az én munkásságomat, vagy a munkáimat, akkor látja, hogy a tradíció az tulajdonképpen majdnem, hogy fontosabb, a tradíció őrzés, vagy a tradíció megtartás, mondjuk a diktatúra körülményei között, ami egy elég komplikált dolog volt, mint az újítás. Tehát ha a kettő között kellett választanom, akkor mindig egyfajta értékkonzervativizmus felé húztam el, aminek tisztában voltam a veszélyeivel. De hát nálamnál, hogy mondjam, pregnánsabb értékkonzervatív emberek is vannak, hát azért én alapjában igen, én egy szemtelen ember vagyok, de renitens, igen, az kizárt. És hát, hogy mondjam, ennek megvan a háttere is, a kizáró oka is, az, hogy nincs vagyonom, tehát nincs mit őrizzek, nincs amin üljek, nincs mézes bödön, úgyhogy szabad vagyok, mint a madár. Hát térjünk rá Magyarországra. Rég járt itthon, de hát nyilván nyomon követte a fejleményeket az elmúlt 3-4 hónapban. A kérdésem az is, egyelőre ez egy általános kérdés, aztán majd megyünk a részletek felé. Válságban van-e ön szerint a magyar demokrácia? Ha igen, ez a Fidesz által művileg létrehozott politikai válság, vagy az ok-okozati kapcsolat fordított, mert a Fidesz csak meglovagolja voltaképpen, politikailag kihasználja a valóban erősödő ellenérzéseket? Én tulajdonképpen csak egyetlen fogalom használata ellen tiltakoztam, ez az erkölcsi válság, mert szerintem erkölcsi válságban egy ország nem tud lenni. Az erkölcs ugyanis ránk van bízva egyénekre. És valószínűtlen, hogy legyen egy olyan ország, ahol minden személy egyszerre válságba kerül. Politikai válság az van, vagy lehet, de hát csak olyan mértékben van, csak annyira van,
ha az ember egy kicsit kihátrál a problémából, akkor azt rögtön látja, mint azokban a környező országokban, amelyek frissen lettek az Európai Unió tagjai. Egészen egyszerűen, vagy legalábbis számomra egyszerűen azért, mert azok a tartalékok, amelyek a rendszerváltáshoz vezettek, és utána átsegítették a népességet a rendszerváltáson, azok kimerültek. És azok az ígéretek, amelyeket a kormányok, vagy akár az Európai Unió tett, azok nincsenek beváltva, és nem is lesznek beváltva. A világ egy egészen más helyzetbe került, mint amilyenben volt 10 évvel ezelőtt, amikor ezek a csatlakozási tárgyalások egyáltalán megkezdődtek. És plusz a magyar gondolkodásban, vagy köznyelvben, vagy sajtónyelvben, vagy politikai szóhasználatban két dolog nagyon erősen mindig összekeveredik. A kapitalizmust azonosítják a demokráciával, és a demokráciát azonosítják a kapitalizmussal, de a két dolog nem azonos, az két különböző dolog. Diktatúrában is lehet kapitalizmust csinálni, és demokráciában viszont nem lehet diktatúrát csinálni, az is biztos. Magyarországon a politikai válságot mi idézte elő? Itt én adtam ugye egy tulajdonképpen kettős verziót, tehát hogy a Fidesz, vagy pedig a Fidesz csak meglovagolja az előállt helyzetet? Megint egy kicsit hátrébb mennék, és azt mondanám, hogy se a Fidesz, se a miniszterelnök beszéde, hanem egyszerűen az adottság, hogy 16 éven keresztül egyetlen olyan magyar kormány sem volt, amelyik távlatilag építkezett volna, és távlatilag kitalálta volna, hogy milyen helye lesz, vagy hol lesz a helye Magyarországnak az Európai Unióba. De ezt nem találták ki Lengyelországban sem, ott mások vagy más jellegűek a problémák, vagy részben más jellegűek, de a rész problémák, de ez nem változtat azon a tényen, hogy Lengyelország, amelyik egy nagy ország és nagyon népes ország, szintén nem találja a helyét az Európai Unióban, a helyét, a funkcióját, majdnem, hogy semmilyen tekintetben, mint ahogy Magyarország sem. Engedje meg, hogy itt az erkölcs és politika, meg erkölcs és jog kapcsolatáról valamit idézzek öntől. 2002 nyarán Megyesi Péter titkosszolgálati múltjának lelepleződése és az azt követő válság kirobbanása után adott egy nagy vitát kiváltó interjút erkölcs-politika, erkölcs-jog kapcsolatáról. Állításainak a lényege voltaképpen az volt, hogy ameddig jogállamban élünk, a fennálló jog az érvényes. A demokratikus politikai élet nem erkölcsi ítélkezés, erkölcsi kérdéseket demokratikus parlamentben nem lehet megbeszélni, nem ott a helye. A parlamentben törvényekről beszélünk, és vigyázunk, hogy más képviselők, pártok vagy miniszterek ezeket a törvényeket szintén betartsák. Ma 4 év múlva ugye ettől az erkölcsi vitától hangos Magyarország, parlament, köztársaságelnök, Fidesz vezető egyfolytában erkölcsi válságról beszél, amit a magyar kormányfő hazugsága robbantott ki. Sólyom László a Duna TV-nek adott interjújában kitért erkölcs és jog kapcsolatára is, és ott a következőket mondta: minden állami alapjognak van egy morális tartalma, ez a különlegessége az alkotmányos jogoknak, hogy olyan dolgokat tesz joggá, mint az emberi méltóság, mint a bizalom. Ezek a demokrácia alapjai. Ha olyasmi történik, ami megrengeti ezeket az alapokat, és deklarálja, hogy ezeken túl lehet lépni minden szó nélkül, akkor ezt szóvá kell tenni. Ebben az értelemben sem lehet erkölcsi válságról beszélni? Ebben az értelemben lehet éppen erkölcsi válságról beszélni, csak nem tudom, hogy mi a módszer hozzá, hogy a demokratikus módszer hozzá, hogy fölmérjük, hogy milyen mennyiségű a dolog, vagy milyen méretű, vagy kit érint, vagy kit nem érint. Ilyenkor szoktak kormányválságok támadni, de azáltal támadnak kormányválságok, hogy a parlamentben a
kormányzó párt elveszti a többségét, és hát akkor új választásokat kell kiírni. De ha nem veszti el a többségét, akkor az a demokráciában mindig egy nagy kérdés, hogy akkor most mi történjen. Az erkölcs felülírja a politikát, a politikai szabályokat. Ez ellen tiltakoztam én évekkel ezelőtt, hogy nem írhatjuk fölül egy erkölcsi alapelvvel azt a törvényt, amely az erkölcsöt tartalmazza. Azt csak a parlament képviselőt tehetik meg, hogy megváltoztatják a törvényt, ha ezt az alkotmány megengedi, és akkor megint a képviselők többségének a morálját, vagy a morális felfogását a törvény tükrözni fogja. De egy törvényt egyrészt nem írhatok fölül egy valakinek a véleményével, mert az csak egy vélemény. És a vélemény az nem írhatja a törvényt felül. Tehát ebben az esetben az államelnöknek ez a véleménye. De ebben az esetben ez egy vélemény, akkor nem lenne vélemény, hogyha tehát azt mondjuk, az egy vélemény, hogy megfogyatkozott a bizalom a miniszterelnökkel szemben. Igen, hát ez egy vélemény, igen. Ez egy vélekedés. A személyes, a személyhez van kötve. A törvény nincs személyhez kötve, a demokratikus törvény sincs személyhez kötve, hanem személyek közösségéhez van kötve, akik ebben a kérdésben, vagy abban a kérdésben így vagy úgy döntöttek. És hát ez a francia forradalom óta a civil társadalom így épül föl. Lehet ezt rossznak tartani, de hát maga az államelnök mondta, hogy alkotmányozó gyűlést arról, hogy rossz az alkotmány, nem lehet összehívni, mert ez alkotmányellenes. Mondott még egy fontos gondolatot ebben a 2002-es interjúban, amely úgy szól, hogy meg kell kérdeznem, mondta ön, hogy egy pozitív erkölcsi érvhez hogyan juthat hozzá bárki törvényellenesen. Úgy juthat hozzá, ha magát a demokratikus alkotmány nem veszi komolyan. Ha én azt kívánom bizonyítani, hogy a miniszterelnök nem erkölcsös ember, akkor az érvek alapját képező dokumentumokhoz csak törvényes úton juthatok. Ha nem így járok el, akkor kiesik az erkölcsi érvem. Amitől az ugyan még érv marad, csak az bizonyítja, hogy én olyan demokráciát szeretnék, amelyben nekem azért vannak kis előnyeim. Bizonyos dolgokhoz hozzá tudok jutni, amelyekhez mások nem, és ezeket a kis törvénytelen előnyöket használom is, ez pedig nem demokrácia. Ez az akkori, tehát 2002-es... De nagyon emberi. De nagyon emberi. Nagyon emberi. Az ember mindig szeretne kicsi előnyöket, ha sorba áll, akkor kicsit előre csoszog, hogy azért neki ő előbb kerül. De ez a 2002-es helyzetről szóló értékelése tökéletesen illik tulajdonképpen 4 évvel későbbi állapotra, az összödi beszéd nyilvánosságra hozásának körülményeire is. Továbbra is úgy gondolja-e, kérdezem, hogy az nem demokrácia, ha nyilvánosságra hozok egy beszédet, amelyet nem a nyilvánosságnak szántak, és megpróbálok adott esetben a lopott, tehát erkölcstelen eszközökkel megszerzett beszédre erkölcsi támadást építeni? Erre tulajdonképpen nincs szabály, a demokráciákban nincs szabály, mert nincs, ezért a sajtó egy harmadik hatalom, vagy harmadik, vagy negyedik hatalmi ág, amelyik szinte kötelességszerűen, kénytelenül, forrásai nem megnevezve olykor, bizonyos dolgokat nyilvánosságra hoz. Ezért aztán demokráciában úgymond hazudnak, természetesen hazudnak, mert mindenütt hazudnak. Az ember hazudik, az ember hazudós. Én is hazudós vagyok. Nincs olyan ember, aki ne hazudna. Hazudik, aki, ezt már a görögök is. Aki azt állítja, hogy nem hazudik? Igen, igen. Tehát az maga egy hazugság, amit esetleg elhisz. Hanem erre nincs törvény, vagy nincs szabály, ez nem szabályozható. Ez az emberi kíváncsiságnak a szabályrendszere alatt áll, és ezért nem érdemes demokráciában tulajdonképpen hazudni, mert előbb vagy utóbb úgyis kiderül, és ha kiderült, akkor az nem csak az én rovásomra van, nem csak az én káromra, hanem a pártom kárára, és ahogy például a Gyurcsány összödi beszédével kapcsolatban látható a dolog, vagy utólag felmérhető, egy 1,5 éves késést okoz,
és aztán egy nagy leégést a Brüsszelben, mert hát kénytelen volt olyan papírokat Brüsszelbe küldeni, amelyek nem stimmeltek. Tehát kénytelenek voltak később ezeket a papírokat, ezeket az adatokat módosítani. Tehát egyszerűen rossz, nem használható. Tehát ilyen, hogy mondjam, ilyen a nép érdekében megtett hazugságokat nem érdemes csinálni. De ez nem változtat azon a tényen, hogy ha valakinek többsége van a parlamentben, és ezt a többségét nem veszítette el, akkor ő kormányoz. És erre nem lehet különböző erkölcsi érveket. Lehet, mert mindenkinek módjában áll, de ez nem változtat a pillanatnyi politikai helyzeten. Eredetileg tulajdonképpen aktualitásokról azért nem akartam kérdezni, mert ugye felvételről megy, mint a ünnep előtt, tehát karácsony előtti 5 estén át, illetve a 2 ünnep között valamennyi műsorunk, de hát miután a nézők ezt az adást december 28-án látják, illetve ezt a beszélgetést, ma viszont, mikor a felvétel napja van, egy írás megjelent a Népszabadságban, Schmidt Máriának, a Terrorháza főigazgatójának tollából, és miután elejétől végig tulajdonképpen önről szól, kénytelen vagyok frissiben megkérdezni a szerző néhány állításáról, annál is inkább, mert témánkhoz kapcsolódik, politikai és erkölcsi viszonyához, és az ön imént idézett 2002-es interjújához. Nos, a főigazgató asszony, Schmidt Mária a következőket írja. Ne legyünk tehát meglepődve azon, hogy íróink, közíróink, tudósaink némelyike talál mentőkörülményt a hazug Gyurcsánynak, igazolja az igazolhatatlan rendőri túlkapásokat, legitimálni próbálja a kiépülő félben lévő diktatúrát. Nem ingyen teszik. A fizetség lehet elismertség, jó szó, vagy éppen jó pénz. De akadnak olyanok is, akik önszorgalomból szolgálnak. Majd így folytatja, itt már konkrétan önre térve, Nádas Péter, a kiváló író néhány éven belül másodszor érez indíttatást, hogy morális leckét adjon az a régen csak rászoruló magyaroknak. Először a D209-es ügy kipattanásakor értekezett arról, hogy politika és morál 2 egymástól teljesen külön kezelendő kategória. Most Gyurcsány Ferenc körbelihegése van soron. Ön tehát, ugye, ha átveszem itt a terminológiát, körbeliheg egy felelőtlen, hazug, színvonaltalan, kontár, elmagányosodott miniszterelnököt, aki a hatalom megszállottja, jelzők a cikkből valók, csak azért olvasom, és mi olvasók eldönthetjük, hogy fizetségért vagy önszorgalomból szolgál-e, de nem csak a morális lény státuszát. Az, bocsánat, hogy közbeszólok, nem dönthetik el, csak akkor, hogyha Schmidt Mária erre vonatkozó adatokat tár az olvasók elé, de nem hiszem, hogy ő ezt a vélelem, vagy hogy ezzel előáll. Igen. De nem csak a morális lény státuszát vonja meg öntől a főigazgató azt mondja, hanem demokrata minőségéből is kitagadja, hiszen ön a kiépülő félben lévő diktatúrát legitimálja. Mi a mondani valója a vádakkal kapcsolatban? Tulajdonképpen erre tényleg nem tudok semmit mondani, vagy nem nagyon lehet mit mondani rá, de meg szerintem fölösleges is. Egy metodikai, módszertani dologról azért szeretnék beszélni esetleg. Schmidt Mária egy történész, tudományokban jártas ember, tehát tudja, hogy egy dolgot, amit jellemeznem kell, le kell írnom, azt leíró jelleggel leírhatom kritikai jelleggel, és csinálhatok hagiográfiát, azaz szereplőmet szentélyavathatom, és ódát írhatok hozzá, és ízelekedek neki. Én a 2 előbbi módszert választottam, egy leíró módszert, ahol és ez egy Európában bevett módszer, megpróbálom a saját személyes véleményemet kiszűrni a leírásból, és ez egy kötelező módszer, aki ezt nem tudja csinálni, aki erre képtelen, az se tudományhoz nem engedik hozzá, se újságíráshoz, se kritikaíráshoz, és aztán minősítek, amikor már leírtam, mert akkor tudjuk, hogy te, aki ezt leírod, leíró jelleggel, hogy mit látsz, te mit láttál, és ahhoz képest mi a kritikád.
Tehát én leíró jelleggel leírtam azt az állapotot a megyesi válság esetében is, politikai válság volt az is, és a Gyurcsány válság esetében is. Ehhez pedig nagyon erős kritikai megjegyzéseim voltak mind a két esetben, sőt, mind a két esetben a saját erkölcsi álláspontomat is tisztáztam, hogyha ezt ő hagiográfiához számítja, akkor hát ez inkább az ő módszertanára vett némi fény. Furcsa, nagyon furcsa. De ez nem csak az övé, hanem ez egy nagyon tipikus megnyilvánulás a jobb oldalon. Nem csak a jobb oldalon, hiszen nagyon ugyanezzel a váddal illet rendszeresen Kis János is, aki hát ugye a szabaddemokraták egyik alapítója, a demokratikus ellenzék egyik nagyon fontos, jelentős személyisége, és hát a két ember között. Igen, tulajdonképpen el kéne gondolkodnom, meg kéne fontolnom ezek után, miután két ennyire különböző ember mondja, hogy én a politikát és a morált elválasztom egymástól, holott én éppen arra utalok, hogy a demokratikus szisztémában nem úgy működik a morál, ahogy a diktatúrában, hanem másként bele van írva a törvényekbe. Tehát ha valaki miniszterelnök akar lenni, akkor nem vallhatja meg azt, amit a törvény nyilvánosan, se a párttársainak, se senkinek, amit a törvény tilt. Hát a törvény úgy szól, hogy ha a katonai elhárításnak az embere volt, erről nem beszélhet, mind halálig nem beszélhet, akkor így szól a törvény. Tehát én elgondolkodhatnék azon, hogy ők ezt esetleg tényleg tévedek, de nem tudok, tehát nem tudom belátni a tévedésemet, tehát kitartok amellett, hogy én a politikát és a morált soha nem választottam el, a diktatúrában sem választottam el, tehát nincs okom, hogyha nehezebb körülmények között nagyon hátrányos életet választva nem választottam el, akkor kényelmesebb körülmények között miért választanám el? Tehát semmi személyes okom nincs rá. Úgy látom, hogy ez egyfajta ideológiai kötődés a részükről. Kötődnek egy ideológiához, egy hatalmi elképzeléshez, és ahhoz képest olvassák azt, vagy hallgatják, amit én mondok, és hogy úgy mondjam, szemeznek benne. Bizonyos mondatokat használnak, más mondatokat eldobnak. Nagyvonalú. Ez bizonyos nagyvonalúság. Továbbra is azért idézném a Terrorháza főigazgatójának a cikkét, már csak azért, hogy bizonyos dolgokra, amit én változatlanul nem egyedinek, hanem jellemzőnek tartok a politikai jobb oldalon, és időnként esetleg a másik oldalon is, azokra legyen módja, ha akar persze reflektálni. Azt mondja Schmidt Mária, hogy ön sietett letenni a garast Gyurcsány mellett. Lehet, hogy az ön figyelmét elkerült, és ez már idézett, hogy 2000. október 23-án délután a véres hétfőn órákon keresztül garázdálkodtak a rendőrök Budapest belvárosában. Ártatlan, békés, emlékező polgárokat vertek, földön fekvő, letepert, magatehetetlen embereket rugdostak. Gyermekeket, időseket, nőket és fiatalokat gumibotoztak, ólombotoztak, kiverték a fogaikat, betörték a fejüket, eltörték a végtagjaikat? Ezt nem én kérdezem, mert ez kérdőjelel van a cikkben, írva Schmidt Mária ugyanebben a cikkben, de szeretném, hogyha válaszolna rá. Erre nem tudok mit válaszolni, mert akkor az egész kérdéskörről kéne beszélnünk, de én nem szívesen beszélnék ebben a tónusban. Tehát ez számomra egy nem járható út. Beszélhetünk magáról a kérdésről, tehát hogy milyen összefüggés van a Gyurcsány beszéd, ami mellett én kiálltam volna, nem álltam ki, de minden esetre elmondtam a véleményemet, ami egy vélemény. De azt azért szeretném hozzátenni, nehogy véletlenül félreértés legyen, hogy itt nem csak rólam van szó, hanem kollégámról, Eszterházy Péterről is, tehát ketten vagyunk bűnösök. Na akkor ezt is idézem, jó, csak igen. Azok kedvére, akik nem olvasták, hogy
Ami velünk történik, zárja cikkét a Terrorházának főigazgató asszonya, amit Gyurcsány és támogatói, például Nádas és Eszterházy velünk tesznek, az maga az erkölcs tagadása. Erkölcsi, politikai és pszichológiai járulást jelent, mely nem csak a demokrácia mítoszának összeomlását eredményezi, hanem mindenekelőtt a teljes kiszolgáltatottság állapotába taszít bennünket. Nevezték-e már valaha árulónak, ráadásul egyszerre 3 értelemben is? Biztos neveztek, sőt, tudom is, eszembe is jut több ember, aki árulónak nevezett, 2. Ki? De ezek annyira magánéleti jellegű dolgok, és pláne ha erre gondol az ember, biztos nagyon sokan, hiszen az ember nagyon sokszor kerül olyan helyzetbe, hogy olyanokat, akiket szeretett, vagy egy ideig szeretett, elárul. Tehát miért ne lennék áruló is vagyok, természetesen. De ilyen értelemben nem neveztek még, és nem is nevezhetnek, mert, hogy úgy mondjam, ennek nincs meg a faktuális, a tényszerű fedezete. Nem hiszem, hogy ez valamivel bármi, amit ő mond, az bizonyítható. De az előbb hivatkozott, hogy Eszterházy is benne van, tehát hogy mindkettőjükre hivatkozik a főigazgatónő. Igen, mindketten elég komplex módon beszéltünk erről a dologról, és ez a komplexitás, ez bizonyos értelemben nem felfogható a számára, azért nem felfogható, mert pártpolitikailag nem használható. Ellene hat. Na most ez egy nagyon furcsa... Ezt most nem értem. Nem. Nagyon kevés ma Magyarországon a pártpolitikai szempontokból nem befogható ember. Egyrészt, mert be akarnak lenni fogva, másrészt szeretik, hogyha be vannak valahova fogva, másrészt pedig hát mindenféle kényszerek is errefelé viszik, hogy az ember eldöntse, hogy most ide tart, vagy oda tart. Van, aki hol ide tart, hol oda tart, nagyon sok ilyen példa. Nagyon kevés a független ember. És hát ez, én nem azért, mert függetlenségre törekszek, nem törekszek függetlenségre, de a gondolkozás bizonyos komplexitására ragaszkodom, arra törekszem. Tehát az, hogy a dolgok nem fehérek és nem feketék. Az eseménysorozat, bár nem voltam akkor itt Budapesten, de hát óráról, meg naponta és óráról órára néha nyomon követtem, amennyire lehetett, néha telefonálásokkal, hogy ebben az ábrázolásban nem így érzékeltem. Tehát ez az ábrázolás, ez nekem egy túlzás egyoldalú. Tehát én mindenféle, ezt is látom, de hát mindenféle mást is látok, és ehhez ragaszkodom, és hangsúlyozom, hogyha egy komplex látáshoz a diktatúrában ragaszkodtam, akkor miért ne ragaszkodjak ma hozzá? És azért is ragaszkodom, mert az a meggyőződésem, hogy aki a modernitásnak abban a fázisában, amiben most élünk, tehát amikor a harmadik, negyedik technikai civilizációs ugrás zajlik le a világban, akkor nem tehetjük meg, hogy nem komplexen gondolkodunk. Tehát mit jelent az, hogy komplexen gondolkodunk? Az, hogy bizonyos szempontokat nem hagyhatok ki, amik esetleg rövid távon... Tehát nem egy pártpolitikai logika mentén gondolkodik? Igen, ami fölhasználható holnap, de holnap után már esetleg rossz. Tehát ilyen szempontok szerint én át tudom gondolni ezeket a szempontokat is, sőt, szükséges, hogy átgondoljam. Tehát az, hogy bizonyos pártpolitikai, stratégiai elképzelések szerint miért jó valamit így csinálni, vagy úgy csinálni. Miért jó például ilyen lehetetlenségeket mondani, vagy írni. Miért jó? Hát mert akkor 2 független ember teljesen megalapozatlanul, tehát tényszerűen nem bizonyíthatóan ki van kezdve. És pont azon a ponton van kikezdve, amely ponton érdekes lenne mások számára. 2 kérdésem van ehhez. Ez egyrészt miért jó, másrészt pedig ettől függetlenül, tehát válaszval, mi van akkor? Én csak leírom, most is csak leíró módon próbáltam magyarázatot találni arra, hogy miért jó. Én a magam részéről igen,
féle élvezetből kimaradtam az életbe, ebből is többek között. Lehet, hogy a cikk szerzőjének ez a saját közegében tekintélynövelő? Nem hiszem, mert ugyanezt korábban másút még erősebben, még durván mások már megírták. Úgyhogy nem tudom, hogy ez miért lenne tekintélynövelő. Na de ha már Schmidt Máriáról volt szó, akkor innen rugaszkodnék tovább, hogy ez idő szerint, és akkor mint független embert, hogy ragaszkodjunk a terminológiához, kérdezném, hogy az ön értelmezésében a Fidesz játszmája ez idő szerint miről szól? Ugye e pillanatban ott tartunk, hogy a Fidesz egyrészt látványosan levegőnek tekinti Gyurcsány Ferencet, üres parlamenti padsorok ezt alátámasztják meglehetősen látványosan, másrészt személyében megpróbálja lehető legjobban lejáratni, hetente többször beteges hazudozónak nevezi, megszállott hatalommániásnak, tolvajnak. Szijjártó Péter a kormányzati luxusnegyed felépítését azért mondja, hogy fontos a kormánynak, vagy azt mondja, hogy azért fontos a kormánynak, mert a régi üzletfelek Gyurcsány és Szilvási remek lehetőséget ad az ingatlan spekulációnak, köztörvényes bűnözőnek nevezik, aki börtön nélkül nem úszhatja meg, ha a Fidesz hatalomra kerül, olyan nem demokrata politikusnak, akivel egy igazi demokrata, mint Orbán Viktor nem ül le tárgyalni, és így tovább minden napnak új fejleményei vannak e tárgykörben. Szóval miről szól az ön értelmezésében ez a játszma? Ezen én sokat gondolkodtam, évek óta nagyon sokat gondolkodom. Annál is inkább, mert korábban az Orbán Viktort én egy nagyon tehetséges embernek tartottam, és nagyon sokra tartottam. Tulajdonképpen még a fordulata után is, a liberálisból nemzeti konzervatívba végrehajtott fordulata után is, mert látszott a politikai értelme, tehát hogy akar egy konzervatív, nemzeti konzervatív gyűjtőpártot csinálni, és ez elvileg lehetséges, és miért az én politikai felfogásomtól ez ugyan távol áll, de elvileg ez lehetséges, sőt, egy többpárti demokráciában szükséges is. De évek óta nem értem, hogy tulajdonképpen mi az, ami felé tart, és ezt most nem dramaturgiai okokból mondom, hogy nem értem, hanem effektív nem értem, mert az, ami felé tart, az viszont Európa többi részével nem kompatibilis, hogy finoman fejezzem ki magam. Tehát egyszerűen azok a vágyak vagy eszmék, amelyeket ő üldöz, azok nem reálisak, azok reálisan nem, ahhoz, tehát egyfajta antikapitalizmus, Nagy Magyarország álma, és mindez jelen pillanatban a világban nem áll műsoron. Na, de nem a világban vagy Európában akar hatalmat, hanem Magyarországon. Igen, egy autark Magyarország, egy önellátó Magyarország, amelyik nagy nyersanyagforrásokkal rendelkezik, és mindent magának megtermel, és a határainál véget ér, de szabadon közlekedik a világban, mint hogyha nem lenne autark. Hát ez nem nagyon elképzelhető, tehát nem nagyon tudom elképzelni, vagy azt nem tudom elképzelni, de mintha egy olyan lehetőség lebegne a szeme előtt, vagy a stratégáinak a szeme előtt, hogy részesülök az Európai Unió előnyeiből, de nem teljesítem a követelményeit, és itt szellemi követelményekről, mentalitásbeli követelményekről van szó, például arról, hogy az ember a szomszédaival nem rosszban van, hanem tárgyal. Nem élezi velük a helyzetet, hanem minél inkább azon van, hogy minden ponton és minden szegletben nyugalmat és békét teremtsen, mert máskülönben nem lehet dolgozni, máskülönben háború van. De azt sem értem, hogy hát Magyarországnak ehhez nincsenek meg az eszközei. Tehát egy politikus akkor értelmes, ha tudja, hogy a követelései mögött milyen hadsereg áll, vagy milyen
milyen erők, tehát ez lehetnek gazdasági erők is. Most az Orbán-féle politikai ultimátumokra gondol adott esetben? Hát igen. Hát erre a 72 órás ultimátum, az utcai nyomásgyakorlás, a politikai nagygyűlések. Igen, ezek más szempontból veszélyesek. Ezek olyan szempontból veszélyesek, hogy ezek ígéretet jelentenek a saját hívei számára, amelyeket aztán nem tud beváltani. De belül marad ez, mert ez is egy fontos kérdés, a demokrácia szokásos eszköztárán? Tulajdonképpen úgy is tekinthetem, hogy belül, ha jó indulatú vagyok, akkor úgy tekintem, hogy belül marad, vagy belül maradhat. Csak a hívei szempontjából nem marad belül. Mert a hívei egy idő után vagy vele lesznek elégedetlenek, és egy még radikálisabb vezetőt választanak, aki aztán az Európa többi részével még kevésbé kompatibilis, vagy pedig hát valami olyasminek az élére áll, például, amit már többször megszellőztetett, vagy javaslatként, mint luftballont felengedett, egyfajta újraelosztás, a vagyonoknak egyfajta újraelosztása. De hogyan? Mit? Kiét? Miét? Milyen alapon? Az utca? Hát tehát ugye... ezt tulajdonképpen nem értem. Tehát nem értem őt, mint felelős politikust. Tehát nem találtam magamnak magyarázatot azokra a lépésekre, amelyeket tesz, mert nem látom nemhogy a következő lépést, hanem nem látom, hogy 3 lépésre előre hogyan gondolkodna, tehát a következő lépés, ez tulajdonképpen már nem is olyan érdekes. Ugye most ott tartunk, hogy tavasszal népszavazás, amennyiben az Alkotmánybíróság erre rábólint, és ha mondjuk a Fidesz nyeri a népszavazást, ezt megint csak a napokban mondta Orbán, a kormánynak le kell mondani, átmeneti időre szakértői kormányt kell kinevezni, majd előrehozott választásokat kell tartani. És én azon gondolkodtam, hogy miféle demokrácia lesz az, amelyre egy ilyen előrehozott választás után számíthatunk, ha megnyeri a Fidesz. Ez egy nagyon érdekes probléma, ez egy bázis demokrácia lesz akkor, tehát akkor az nem egy képviseleti demokrácia lesz, hanem bázis demokrácia lesz. Bázis a félország? Ehhez? A többség. Tehát mindenképpen a pillanatnyi többség. A többség mindig eldönti. Bázisdemokráciára azért van példa Európában. Miért mondja, hogy a pillanatnyi többség? Dönti el. Tehát nem a politikai pártok döntik el, hanem mindig egy többség dönti el, úgynevezetten a nép dönti el. Hosszú távon Svájcban ez például nagyszerűen beválik, Franciaországban ez nem válna be. Ilyen hajlama, ez nem az én ötletem, hanem az Ungvári Rudolfnak az elképzelése, illetve ezt egy cikkben kifejtette. Ez egy nagyon, tehát ilyen értelemben már 56-ban hajlamos volt a népesség a bázisdemokráciára. Tehát ennek tulajdonképpen lehet egy folytatás. Ezt is leíró módon mondom, nem nyilvánítok róla véleményt, de mondjuk a véleményt kellene nyilvánítani. Én a képviseleti demokrácia mellett vagyok, és nagyon félek a bázisdemokráciától. Mi annak a veszélye? Annak a politikának, ami ma Magyarországot jellemzi, hogy miközben ezekkel a kis csatározásokkal van elfoglalva, közben a világ elmegy egy egész másik irányba. Senki nem fog ránk szólni, hogy figyeljetek gyerekek, most mi elmegyünk másik irányba, csak egyszerűen elmennek. Mi annak a tétje, vagy mi annak a veszélye? Hogy már az, ami most látható, hogy hihetetlen lemaradunk, és a struktúráink nem lesznek azonosak az ő struktúráikkal, tehát nem tudunk kapcsolódni. Tehát az olló csak nyílik, vagy tágul? Hát csak tágul, a válság egyre nagyobb, egyre többet veszítünk. A távlat, egy bázisdemokráciában, a távlati tervezésnek sok lehetősége csak ott van, mint Svájcban, ahol a bankok hihetetlen pénzmennyiségeken ülnek, és a nemzeti jövedelemnek egy jó részét megtermelik. Ha a világ így módon elmegy mellettünk, mert mi a kiszerű dolgainkkal leszünk elfoglalva, az egyéni élet szempontjából ennek milyen következménye van? Hát az, hogy mindenki elszegényedik egyszerűen.
mindenki szegényebb lesz, mint amilyen már most is beállt ez az állapot, mindenki szegényebb lesz, mint amilyen tegnap volt, és ez egy olyan tendencia, amelyik megint csak az extrémitásokat, az extrém politikai erőket erősíti, és azoknak a malmára hajtja a vizet, ahogy a marxisták régen mondták. Hát és tényleg a malmára hajtja a vizet. Eltelt az idő, jó sokat beszélgettünk, de alapos volt. Azon itt közben tűnődtem, hogy ön, aki ugye 3-3,5 hónapot most külföldön töltött, Európa szerte elismert író, Magyarországon egy kis faluban él, ahol tökéletesen elszigetelhetné magát, ahogy egyébként a magyar politika meg közélet dolgaitól oly sok, hogy úgy mondjam, szaktársa elszigeteli magát, mégis ön az a fajta író, aki értelmiségiként részt vesz a közéletben, és időről időre hallatja a hangját. Miért hajlandó időről időre a közdolgaiban is megszólalni? Vagy miért érzi fontosnak? Én csak ezt úgy érzem fontosnak, mint egy állampolgár, egy civil, mint egy állampolgár. De miért? Hát a legtöbben nem is szólalnak. Tűrik vagy nem, de teszik a dolgukat csendben, halkan. Valószínűleg a családi tradíciók határoznak meg ilyen értelemben. A családomban többféle politikai tradíció van, vagy volt, de volt politikai tradíció, vagy politikai tradíciók. Németországban most, hogy kint volt, hallom, vagy olvasom valahol, hogy biciklizett tényleg, ami mondjuk Németországban nem meglepő, mert Münchenben ugye biciklivel járnak még dolgozni is az emberek, de Berlin is egy biciklis város. Ott biciklivel közlekedett javarészt? Igen, a lektoromtól, Ingrid Krügertől kölcsön kaptam egy férfi biciklit, a pincéjében valahogy volt egy férfi bicikli, elég roncs állapotú bicikli, amit megjavítattunk, és azon bicikliztem. Igen, 3 hónapig, nagyon szeretek biciklit. És Gomboszegen, ahol él, ott is rápattan a biciklire? Nem, ott nem, de tervezem, hogy ott is veszek biciklit. Tehát de ott nincs bicikli, csak Németországban? Nincs, azért nincs, mert Berlin lapos, nagyon jó benne biciklizni, és Gomboszeg az meg egy nagyon dombos tájék, úgyhogy ott hegyre le az jó, de hegyre föl az azért nehézkes. Jól van? Úgy egyébként? Egyébként igen. Dolgaink így mentek 2006. december 28-án. Jó éjszakát és sok szerencsét!